Kiváló az akusztikája a Győri Nagyboldogasszony székesegyháznak, az elmúlt évek felújításai révén pedig egy csodálatos környezetben foglalhatott helyet a közönség a Száztagú Cigányzenekar kamarazenekarának hangversenyén. Szeretnék visszaadni minden körben, akár fiataloknak, akár középkorúaknak, akár idősebb korúaknak ezt a cigányzenét, ami egyre kezd kiszorulni, és arra gondoltunk, hogy mi lenne közvetlenebb az, hogy ha egy templomban, egy ilyen közegben előadni egy koncertet, nyitottabbak az emberek, sokkal a szívük, nyitottabban várják a dolgokat, a zenét, az egész megjelenésünket, és én úgy gondolom, hogy ez egy 10 koncertes állomásból, ez nagyon-nagyon-nagyon sikeres eddig, hiszen minden korosztályt megszólítottunk ebben a formában. A Hungarikum és Magyar Örökségdíjas Társulat koncertsorozatának a Győri volt a 6. állomása, a gyönyörű belső tér pedig adta a lehetőséget, hogy koncertfelvételt készítsenek. Hogy bejöttünk, megláttuk, hát olyan atmoszférát tudott teremteni nekünk ezt, hogy azt mondtuk, ez lesz a fő produkciónk. Elcsendült a vérrel könnyező szűzanyag egy képe közelében az Ave Maria, de hallhatta a közönség a zenekar virtuóz muzsikusainak előadásában Brahms 5. magyar táncát is. Harmincnyolc éve alakult meg a Száztagú Cigányzenekar, azóta több mint 1000 koncertet adtak a kis településektől a híres koncerttermekig, mindenhol a legmagasabb művészi színvonalat képviselve. A zenekar számára az utánpótlás oktatása, a magyar cigányzene, a magyar nóta és népzene ápolása, népszerűsítése kiemelkedő feladat. Nálunk úgy szokott működni, ugye van ez a kézről kézzel, agyapáink, apáink. Mindig vannak olyan tehetségek a családban vagy ismerősökben, akik be tudnak illeszkedni a Száztagú Cigányzenekarba, és szerves része tud lenni. Iskolai formációban is gondolkodunk. Az egyik csellista viszonylag későn, 9 éves korában kezdett el hangszeren tanulni, azóta viszont életformájává vált a zenélés, amiért hálás a Jóistennek. Vallásos édesanya vagyok, így nagyon-nagyon fontos számomra az, hogy egy misszióként a zenét is úgy adjuk át a közönségnek, mint egy imát. Tehát a zene nyelvén beszélgetünk, a zene nyelvén imádkozunk, így azt gondolom, hogy az emberekhez is egy mélyebb, szeretetteljesebb kapcsolatot tudunk kialakítani, és egy olyan formába adjuk át a zenét, ami nagyon-nagyon különleges és nagyon meghitt. Thank you.
koncertsorozat a Kulturális és Innovációs Minisztérium támogatásával valósult meg, így a belépés a Győri Hangversenyre is díjtalan volt.